52. fejezet. Amatusakodásról, melybe Don Quixote a kecskepásztorral keveredett, valamint a vezeklőkkel történt rendkívüli kalandról, melynek véres verejtékkel vetett szerencsés véget. A kecskepásztor elbeszélése nagy mértékben megnyerte az egész hallgatóság tetszését. Főképp a kanonok gyönyörködött benne, nem győzte csodálni, műügyesen adta elő az egészet, mintha nem is valami műveletlen kecskepásztor, hanem művelt udvaronc volna. Meg is jegyezte, hogy a plébános csak ugyan jól eltalálta, az erdőkben is nevelkednek tudósok. Mindnyájan felajánlották szolgálatukat Eugéniónak, de senki nagyobb készséggel, mint Don Quixote, aki így szólt hozzá. Igaz lelkemre mondom, kecskepásztor atyám fia, ha abban az állapotban volnék, hogy valami kalandba vághatnék, rögtön, de rögtön útra kelnék kegyelmed érdekében, s kiragadnám Leandrát a kolostorból, ahol kétségkívül akarata ellenére tartják fogva. Kiragadnám, ha maga a fejedelem asszony vagy akárki a világon állna is ellent, s kegyelmed karjai közé vezetném, hogy bánjék vele kényekedve szerint. Tenném pedig ezt a lovagság törvényei értelmében, melyek azt parancsolják, hogy nem szabad eltűrni, hogy valamely hajadon bármi sérelmet szenvedjen. De bízom a felséges Istenben, hogy az ármányos varázslónak nem lehet annyira hatalma, hogy a jóindulatú varázsló le ne győzhetné, s így ezennel felajánlom szolgálatomat és segítségemet, amire hivatásom is kötelez, s amely nem egyéb, mint hogy gyámolítsuk a gyengéket és a szükségben szenvedőket. A kecskepásztor ránézett, s amint szemügyre vette Don Quixote nyavajás külsejét és ábrázatát, nagyot bámult rajta, s odaszólt a szomszédságában lévő Borbénak. Ki ez az ember, uram, aki színre, szóra ilyen csodálatos? Ki volna más, válaszolta Borbé, mint a nagyhírű Don Quixote de la Mancha, a sérelmek megtorlója, a ferdességek helyreigazítója, a szűzek védelmezője, az óriások rettentője és a csaták győzője. Hisz ez éppen úgy hangzik, szólt a kecskepásztor, ahogy a lovagregények írják. S a kóbor lovagok cselekszenek ilyesmiket, amit uraságod erről az emberről mond. Ám bár azt hiszem, vagy kegyelmet tréfál, vagy pedig ennek a nemes úrnak üres a koponyája. Szemtelen siheder, kiáltott fel Don Quixote a szavakra. Üres bizony a te koponyád, de az enyém jobban tele van, mint az a te beste lélek, szajha anyád volt, aki erre a világra hozott. Ezekkel a szavakkal felkapott egy jó darab kenyeret, s úgy vágta a kecskepásztor képébe, hogy annak belapult az orra. De a kecskepásztor se vette tréfára a dolgot, hanem amint látta, milyen komolyan nekiestek, ő se törődött aztán se a szőnyeggel, se az asztalterítővel, se senkivel, aki ott ebédelt. Neki rontott Don Quixote-nak, mind a két markával torkon ragadta, s bizonyosan megfojtja, ha Sancho Panza nyomban ott nem terem, s bele nem kapaszkodik a vállába, s magával nem rántja az asztalra, összetörve a tányérokat, ripityára zsúzva a csészéket, felöntögetve és szanaszétszórva mindent, ami az asztalon állt. Alig, hogy szabadnak érezte magát Don Quixote, tüstént megint nekiesett a kecskepásztornak, akit Sancho Panza már emberül megrakott. Úgyhogy egész arca vérbe borult, és most négy kézláb csúszkált valami kés után, hogy bosszút állhasson. Ebben azonban a kanonok és a pap megakadályozta. De a Borbé úgy intézte, hogy Don Quixote valami módon megint a kecskepásztor alá került, aki aztán rá is zúdított olyan ökölcsapás záport, hogy a szegény lovag arca épp úgy vérben ázott, mint az övé. A kanonok és a plébános majd megpukkadt nevetében. A poroszlók ugráltak örömükben, és úgy uszították a tusakodókat, mint a kutyákat, amikor egymással marakodnak. Csak Panza volt közel a kétségbeeséshez, minthogy nem tudta kiragadni magát a kanonok egyik szolgájának keze közül, aki lefogta, és nem engedte, hogy segítsen urának. Amint ekképp az egymás döngető öklözőkön kívül a többiek a legjavában mulattak, egyszerre csak olyan szomorú trombitaszó csapódott fülükbe, hogy mindnyájan azonnal a hang felé fordultak. De senkit sem nyugtalanított-e trombitaszó annyira, mint Don Quixote-t, bárha rettentő bosszúságára félholtan terült el a kecskepásztor alatt, amiért is így szólott. Atyám fia, eleven ördög!
mert okvetlenül annak kell lenned, mint hogy erőd és bátorságod legyőzte az enyimet. Kérlek, kössünk fegyverszünetet, ha csak egy órára is, mert a fülünkben hangzó gyászos trombita szó nyilván valami új kalandba szólít engemet. A kecskepásztor, aki már úgyis belefáradt a dögönyözésbe meg a dögönyöztetésbe, csak ugyan tüstént abba is hagyta. Don Quixote pedig talpra állt, s ő is a hang felé fordult, s látta egy-egy halomról sok ember vonul lefelé, fehérbe öltözve, mint a búcsújárok. Ebben az esztendőben ugyanis az ég megtagadta a harmatot a földtől, s az egész környék minden faluja processziót tartott, vezekléssel, imádsággal könyörögve Istenhez, nyissa meg kezét irgalmasan és adjon esőt. Ezért az egyik közeli falu népe most is körmenetben indult egy kegyes remetéhez, a völgység egyik dombos helyére. Mihely Don Quixote megpillantotta a vezeklő különös öltözetét, eszébe se jutott, hogy már azelőtt is látott akárhányszor ilyen menetet, azonnal azt képzelte, hogy megint újabb kanat kínálkozik, és mint kóborlovagnak egyedül neki áll tisztében, hogy vállalja. Képzelődésében még sokkal jobban megerősítette az a körülmény, hogy a búcsúsok egy fátyollal leborított szent képet vittek magukkal. Erről hamarjában kisütötte, hogy bizonyosan valami előkelő kisasszony, és ezek a gyáva, silány gonosztevők erőszakkal hurcolták el. Alig, hogy ez a gondolat eszébe ötlött, hirtelen ott termett a legelésző Rosinantenál, a nyerekkápáról lekapta a kantárt és a pajzsot, s nyomban felkatározta a lovat. Sanchótól most kardját kérte, Rosinantéra pattant, pajzsát karjára fűzte, s a jelenlevőkhöz nagy fennhangon ezeket a szavakat idézte. Most látja meg rögtön a díszes társaság, mi is szükséges, hogy legyenek-e földön lovagok, kik a kóborlovagság tisztét gyakorolják. Löptön meglátják, amint azt az elfogott derékúrnőt kiszabadítom, vajon nem illeti-e tisztelet a kóborlovagokat? És ezekre a szavakra bokájával oldalba nyomta Rosinantét, mert most nem volt sarkantyúja, sporoszkálva megtámadta a búcsúsokat. Mert hogy Rosinante valaha vágtatva száguldott volna, sehol sem olvasható ebben az egész igaz történetben. A plébános, a kanonok s a borbély mindent elkövetett ugyan, hogy tartóztassa, de bizaz nem sikerült. És nem sikerült Sancho kiáltozásának sem. Hová megy Don Quixote, uram? Milyen ördög szállta meg, hogy katolikus vallásunk ellentör? Nem látja-e a mennykőbe is, hogy ez vezeklők körmenete? Az a kisasszony meg az álványon, a boldogságos, szeplőtlen szűz képmása. Gondolja meg, mit cselekszik, mert most az egyszer igazán el lehet mondani, vakon rohan a veszedelembe. De hiába fárasztotta magát Sancho, mert gazdája úgy határozott, hogy eltörtetett a menet felé, a lefátyolozott kisasszony megszabadítására. Se nem látott, se nem hallott, de még ha hallott volna is, vissza nem tér ez egyszer, még ha maga a király parancsolatára sem. Odaért a körmenethez, megállította Rosinantét, s ingerült nyers hangon rivalt az emberekre. Bizonyosan azért burkoltátok be arcotokat, mert valami rosszban töritek a fejeteket. Megálljatok és hallgassátok meg, amit mondani szándékozom. Legelőször is a képet vivők álltak meg, s amit a litániát éneklő négy klerikus közül az egyik Don Quixote különös öltözetét, Rosinante gírhességét és sok egyéb nevetséges körülményt meglátta, szemügyre vette, így szólt. Kedves atyám fia, ha mondani akar valamit, mondja hamar, mert ezek a jó emberek itt mögöttünk meg akarják magukat ostorozni, s mi nem állhatunk meg. De nincs is rá okunk, hogy megálljunk, akármit is meghallgatni, ha csak nem oly rövid, hogy egy pár szóval el lehet mondani. Elmondom én egyetlen egyel is, felelte Don Quixote. Bocsássátok tüstént szabadon ezt a kisasszonyt, akinek könnye és szomorú arca eléggé bizonyítja, hogy akarata ellenére hurcoljátok magatokkal, s valami főben járó gonoszságot követtetek el ellene. Én pedig, aki azért vagyok ezen a világon, hogy az ilyen sérelmeket megtoroljam, nem fogom megengedni, hogy egyetlen lépést is tegyetek mindaddig, amíg illendőképpen vissza nem adtátok néki óhajtott szabadságát. E szavak hallatára a körülállók már tudták, hányat ütött az óra, s hogy Don Quixote bizonyosan valami bolond, úgyhogy azonnal hangosan fel is kacagtak. Nevetésük azonban olaj volt Don Quixote haragjának tüzére. Egy szót se szólt többet, hanem kardot rántott, és nekirontott az álványnak.
Az egyik képvivő a pajtására bízta terhét, maga pedig egy villanyéllel vagy doronggal, erre támasztották pihenéskor az állványt, Don Quixote ellenfordult, s felfogta a lovak csapását, mely ketté törte a villanyelet. A kezében maradt darabbal azonban az ember olyan derekas ütést teremtett oda Don Quixote vállára, a kardforgató oldalon, ahol a pajzs nem fedezte a nyers erő elől, hogy a szegény Don Quixote egyszerre a földre terült. Sancho Panza, ahogy lélekszakadva rohant, és látta, hogy gazdája földre bukott, már messziről rákiáltott az emberre, meg ne üsse még egyszer, mert ez szegény, elbűvölt lovag, és soha életében rosszat nem tett senkinek a világon. Azonban a parasztot nem Sancho kiáltozása tartotta vissza a második ütéstől, hanem az, hogy Don Quixote meg se billentette se a kezét, se a lábát, és az ember szentül hitte, hogy agyonütötte. Miért is hosszú ruháját, egész övig felkapta, s úgy futásnak eredt a mező felé, mint valami zerge. Ez alatt Don Quixote társai is odaérkeztek. Hanem, amint a búcsúsok meglátták, hogy feléjük rohannak, közöttük íjjal felfegyverzett poroszlók, attól tartottak, hogy itt hiba lesz a dologban, s valamennyien csoportba tömörültek a szent kép köré. Fejükre húzták kámzsájokat, ostoraikat erősen markukba szorították, a klérikusok meg a viaszgyertyákat, s így várták az ostromot eltökélten, hogy védelmezik magokat, de ha lehet, meg is támadják a rájuk rohanó csapatot. A sors azonban szerencsésebben intézte, mint sem előre sejteni lehetett, mert Sancho egyebet sem tett, csak ráborult gazdájára, s a világ legsiralmasabb, de egyszer s mind leglenvetségesebb panaszára fakadt, mert azt hitte, hogy csak ugyan meghalt. A körmenet papja megismerte a plébánost, s a két egyházfi ismerettsége csak hamar lecsillapította a két tábor ijedelmét. A plébános egy-két szóval elmondta, milyen bajban szenved Don Quixote. Erre aztán a vezeklőt, papjukkal együtt, a szegény lovakhoz siettek, hogy megtudják, csak ugyan meghalt-e, hallották Sancho Panza jajkiáltását, amint könnyes szemmel így kesergett. Ó, te virága a lovagságnak, hogy egyetlen dorongütés vetett véget magasra ívelő pályádnak! Nemednek büszkesége, dísze és dicsősége, te egész Lamancsának! De még az egész világnak is, mert ha te nem vagy, elszaporodnak a gonosztevők, hiszen nem kell többé tartaniok, hogy gazságaikért valaki megbüntesse őket. Ó, bőkezűbb te az egész világ minden nagy Sándoránál, aki 8 hónapi szolgálatomért a legszebb szigetet akartad nékem adni, melyet valaha könnyezett és övezett a tenger. Ó, te alázatos a kevélyek közt, kevély az alázatosok közt, bátor a veszedelemben, türelmes a sérelmekben, tiszta, hű, szerető, a jók utánzója, a rosszak ostora, ellensége a gonoszoknak, egy szóval te kóbor lovag, amivel mindent kimondtunk, amit csak lehetett. Sancho szavaira és nyögésére Don Quixote újra föleszmélt, s legelső szava is az volt. Az, aki távol van tőled, legédesebb Dulcinea, a mostaniaknál sokkal nagyobb nyomorúságra kárhoztatták. Segíts fel, barátom Sancho, az elbűvölt szekérre, mert nem tudnék megülni Rosinantén. Pozdorjával tért a jobb vállam. Szívesen, kedves jó uram, válaszolta Sancho, s menjünk haza a mi falunkba ezekkel a jó urakkal, hiszen csak kegyelmed javát akarjuk. Otthon majd kieszeljük, hogyan induljunk útra harmadszor is, hogy nagyobb sikerrel és szerencsével járhassunk. Jól mondott, Sancho, jegyezte meg Don Quixote, s igen okosan tesszük, ha megvárjuk, amíg a csillagzatok most uralkodó káros befolyása el nem oszlik. Mind a kanonok, mind a plébános, de még a borbé is nagyon helyeselte szavait. Jól mulattak Sancho Panza együgyűségén, majd megint feltették Don Quixotét a szekérre, hol eddig utazott, a búcsúsok rendbeszedték magukat, s folytatták útjukat. A kecske pásztor elbúcsúzott minnyájoktól. A poroszlók nem akartak tovább menni, így hát a plébános kifizette nekik, amivel tartozott. A kanonok megkérte a papot, majd tudósítsa, kigyógyult-e Don Quixote a hóbortosságból, vagy még további sínylődik benne, s ezzel aztán ő is elbúcsúzott, és folytatta a maga útját. Egy szóval
Minnyájan szétszélettek, stávoztak, úgyhogy csak a pap, a borbély, Don Quixote és Sancho Panza maradt már együtt, meg a kis Rosinante, amely mindannak, ami körülötte történt, épp oly türelmes szemlélője volt, mint gazdája. A szekeres befogta ökreit, néhány marék szénát adott Don Quixote alá, s aztán a megszokott lomhassággal indult útnak, ahogy a pap parancsolta. Hatodnapra szerencsésen meg is érkeztek Don Quixote falujába. Éppen déltájban vonultak be, s véletlenül éppen vasárnap, mikor az egész lakosság a piacon volt, melynek kellős közepén kellett Don Quixote szekerének áthaladnia. Mind összefutottak csodájára, mit hoznak ezen a szekéren, s mikor ráismertek földiükre, alig tudtak hova lenni bámulatukban. Egy fiatal gyerkőc pedig tüstént hazaszaladt, hírt adni a gazdasszonynak meg a lovag unokahúgának, hogy nagybátyját és gazdáját hozzák, sápadtan és haloványan, egy oldalköz szénára fektetve, ökrös szekéren. Szörnyűség volt még csak hallani is, milyen keserves jajgatásra fakadt ez a két jó lélek, hogy ütötték, pofozták magokat, s hogyan átkozták újfent a kárhozatos lovagregényeket, kivált, amikor a kapunát bevonulni látták Don Quixotét. Hazatértök hírére Sancho Panza felesége is oda sietett. Már tudta, hogy férje a lovaggal együtt ment el, mint fegyverhordozója. Alig, hogy meglátta Sanchót, első kérdése az volt, nem történt-e valami baja a szamárnak. Sancho azt felelte, hogy jobb bőrben van, mint gazdája maga. Hála a jó Istennek, hogy ilyen irgalmas és kegyelmes volt hozzám, mondta az asszony. Hanem hát mondja csak kegyelmed, lelkem jó uram, mit takarított meg fegyverhordozó béréből? Milyen szoknyát hozott nekem? Hát a gyerekeknek milyen cipőcskéket? Nem hoztam én semmilyet, édes feleségem, válaszolta Sancho, hanem sokkal fontosabbat és értékesebbet hoztam. Annak igazán lelkemből örülök, jegyezte meg az asszony. De hát mutassa meg már, hadd lássuk, mi az a sokkal fontosabb, meg értékesebb. Úgy szeretném már látni, hadd viduljon fel a szívem, úgyis olyan szomorú, úgyis olyan vigasztalhatatlan voltam, amíg örökkétig oda járt kegyelmet. Odahaza majd megmutatom, felelt Sancho. Most pedig maradj veszteg, s ha Isten is úgy akarja, hogy még egyszer újra útra keljünk, kaland keresni, nem sokára azon veszed magad észre, hogy én gróffá lettem, vagy valami sziget kormányzójává, mégpedig nem olyan pitty-potty szigeté, hanem olyané, mint annak a rendje. Adja Isten, hogy úgy legyen, kedves uram, mondta az asszony. Ugyancsak nagy szükségünk is van ám rá, hanem mondja azt, hogy is van azzal a szigettel, mert én igaz lelkemre nem értem. Nem is való szamára bársony nyereg, szólt Sancho Panza. Annak idején majd meglátod, asszony, és a szemed szád eláll, ha majd alattvalóid nagyságos asszonynak szólítanak. Mit nem mond a Sancho nagyságos asszonynak? Szigetek, alattvalók, kiáltott fel Juana Panza, mert így hívták Sancho feleségét, nem mintha talán rokonok lettek volna, hanem mivel La Manchában az a szokás, hogy a nőket férjük vezeték nevén nevezik. Ne akarj mindent egyszerre megtudni, Juana. Elég, ha én tudom, hogy úgy lesz. Most aztán fogd be a szádat. Csak annyit akarok mégis mondani hamarjában. Nincs a világon semmi kellemesebb, mint ha az ember köztiszteletben álló fegyverhordozója lehet. Valami kóbor lovagnak, aki kalandokat hajház. Igaz, hogy az ilyen kalandok nagy része nem üt ki olyan jól, mint az ember szeretné, mert 100 közül 99-en rajta vesz. Tapasztalásból tudom, mert egyszer meghintáltak, másszor eldöngettek. Hanem mégiscsak kellemes a siker reményében hegyen-völgyön barangolni, sűrű erdőkben bolyongani, szirteket megmászni, kastélyokban belátogatni, vendéglőkben megszállni, s élni az ember kénye kedve szerint, s mégse fizetni senki fiának, egy fityinget se. Amíg Sancho Panza és Juana Panza ezt a beszélgetést folytatták, a gazdasszony és a leányka, akik gondviselésükbe vették Don Quixotét, levetköztették a lovagot, s lefektették szokott ágyába. Nagy szemeket meresztett rájuk, de sehogy se tudta, hol is van. A plébános nagyon lelkére kötötte a leánykának, hogy amint csak lehet, viseljék gondját, és kísérjék szemmel, hogy újra el ne illanjon. Elmondta, mennyi fáradtságokba került, míg hazahozhatták.
Erre aztán a két fehér cseléd megint rákezdte a jajveszékelést, szitták a lovagregényeket, s kérve kérték az eget, taszítsa a pokol fenekére mindazokat, akik ennyi hazugságot és ostobaságot összefirkáltak. Attól féltek és rettegtek, mihelyt bátyuk és gazdájuk jobban lesz, egyszer majd megint csak kereket old. Ami egyéb iránt valóban úgy is történt, ahogy képzelték. Azonban e történet krónikása noha a legnagyobb kíváncsisággal és gondossággal kutatta a hőstetteket, melyeket Don Quixote harmadik útrakelése után véghez vitt, semminek se tudott nyomára akadni, legalább hiteles iratokból nem. Egyedül La Mancha emlékezetében maradt fenn annak híre, hogy Don Quixote hazulról történt harmadik távozása alkalmával Zaragozába ment, ahol e városban tartott némely nevezetes tornában vett részt, s ott olyan dolgok történtek vele, melyek méltók valának bátorságához és jeles elméjéhez. Arról sem tudhatott meg semmit, milyen véget ért, s hogyan halt meg a lovag, s egyáltalában nem is hallhatott vagy értesülhetett volna semmiről, ha a jó szerencse egy öreg orvossal össze nem hozza, aki egy ólomszelencét tartogatott. Állítása szerint egy régi remete lak romjai között találták, amikor újra felépítették. Ebben a szelencében holmi pergameneken, gótbetűkkel, de spanyol nyelven írt versekre akadtak, melyek Don Quixote számos hőstettéről szólottak, és megemlékeztek Dulcinea del Toboso szépségéről, Rosinante termetéről, Sancho Panza hűségéről, s magának Don Quixote-nak temetéséről. Különféle síriratokkal és életét és erényét magasztaló költeményekkel. Amíg olvashatóakat és kibetűzhetőeket, ideiktatja ez új és hallatlan történet hiteles írója. A szerző a ma roppant fáradtsága fejében, hogy La Mancha minden levéttálát össze-vissza kellett kutatnia, míg e történetet napvilágra hozhatta, nem is kér olvasóitól egyéb jutalmat, csak hogy higgyenek neki annyira, ahogy az okos emberek a lovagregényeknek hisznek, melyeket oly nagyra becsül a világ. Ezzel beéri, és úgy érzi, gazdag jutalomba részesült. Egyben pedig felbuzdul, hogy újabb adatokat keressen és gyűjtsön, ha nem is éj hiteleseket, de legalább épp oly elméseket és gondűzőket. Az ólomszelencében talált pergamenen először a következő szavakat találta. Argamasillának, a La Manchai városnak akadémikusai a hős Don Quixote de La Mancha életéről és haláláról hoc spriserunt. Azt jelenti, ezt írták, latinul. Monicongo argamasillai akadémikus Don Quixote temetésére. Monicongo. Az emlékversek szerzőinek nevei nem tulajdonnevek, hanem tréfás jelentésű szavak. Monicongo, macska majom. Paniaguado, kenyeres pajtás. Capricoso, szeszélyes. Burlador, tréfás. Casibiadobló, ördöngős. Sírfelirat. A tar koponya, ki több trófeával díszíti Manchát, mint Krétát Lászón, a fényes elme, ki fennen sugárzón csattogott, csapongó szélkakasával a világ fölé terjesztett kitárt kar, kiről a múzsa hetet hét határon túl is zeng, végig Gaetán és Katajón, ércbevésett szelíd szörnyű szavával, ki megtörte az amadiszi gőgöt és messzebb juttatta minden Galaornál. A szerelem, s vitézkedés jegyében, aki minden belianiszt lefőzött, ki Rosinantén szerteszét poroszkált, az nyugszik itt, e friss sírkő tövében. Paniacudá, almaxillai akadémikus, illaudem Dulcinea del Toboso. Latinul azt jelenti Dulcinea del Toboso dicsőségére. Szonett. Akit itt látsz, e vaskos idomáról és dúskebléről híres, megcsodált nő Dulcinea, tobozói királynő, kiért a nagy Don Quixote szíve lángolt. Megmászta érte mindkét oldaláról a nagy Sierrát, és gyalog bejárt ő Aranjuezig, ahol 100 virágnő meg annyi tájat Montiel csúcsától.
Ózort csillagzott. Rosinante vétke, hogy a mancsai hölgy, se messzeföldön híres kóborlovag íj zsengekorban egyik szépsége teljét meg nem érte. Másik meg, bár márványba tündököljön, szerelem okán pusztult szörnyű kórban. Capriccioso, a nagy tudományú argamassillai akadémikus, Rosinantének Don Quixote de la Mancha lovának dicséretére. Szonett. Ama tündöklő, gyémánt mívű trónon, melyre véres talpát mars helyezte, a féktelen marhai kiszögezte vakmerő zászlaját, hogy fellobogjon. Amivel szúrt, dúlt, ölt világra szólón, ott függ a pajzs, a finom élő penge, miket a művész formált új remekbe, s új daliának újfajta módon. S bármi büszke gaula Amadiszára, akinek bátor fia kiküzdték Hellász hírét, emelvén a magasba, ma Bellona kastélya s koronája, Quixotét illeti, akire büszkébb gaulának s Hellásznál is ősi Mancha. Nevét feledésnek nem tépi Mancha, hisz még Rosinante is, e pazarló, dicsőbb, mint Briardolló és Bajardó. Burlador, argamassillai akadémikus, Sancho Panzára. Szonett. Ez Sancho Panza itt, bár teste gyenge, annál nagyobb lélekben, mély csodálat. Tisztesebb fegyvernöke a világnak nem volt, kész vagyok esküdteni erre. Kis híja, grófi rangig nem vihette, de hát oly orcátlan s fukare század, hogy meg nem bocsájtana egy szamárnak, hogy ne rontott volna rá fenekedve. Mert azon járt, bocsáttassanak meg érte, e jámbor fegyvernök, a szinte jámbor jó Rosinante, s gazdája nyomában. Ó, embernek csalárt hiú reménye, elvakulunk fények káprázatától, s eloszlasz ím a füstben és homályban. Cachi di Baldo, argamassillai akadémikus, Don Quixote sírjára. Sírfelirat. Itt nyugszik a hős lovagja, a jól ervert, s rosszra kóbor, nem sok része volt a jóból, míg Rosinante uralta. Sancho Panza is a mafla nyugszik ura oldalán, dicsőbb fegyvernöket án a világnak sem akadna. Tikutok, argamassillai akadémikus, Dulcinea del Toboso sírjára. Sírfelirat. Itt lőn Dulcinea a vége. Bárhogy is duzzadt a húsa, őt is izzéporrá zúzta csúfhalának szörnyű csépe. Méltó, folttalan nevére, kívül belől úri dáma, nagy Don Quixote szíve lángja volt, és falva büszkesége. Ezek voltak az olvasható versek. A többieket, mert betűiket megrágta a moly, átadták egy akadémikusnak, hogy fejtse meg rejtélyüket. S híre jár, hogy sok virasztás és sok munka árán ez csak ugyan sikerült is, és hogy közé is kívánja tenni Don Quixote harmadik útra kelésének reményében. Azt méltó blanttal tám majd más dalolja. Vége az első kötetnek.